Harmonika szótól hangos a Mohácsi Német Ház. A gyerekek a klasszikustól a népzenéig tanulnak dallamokat Durovics Dórától. A harmonika az a hangszer, mellyel hamar sikerélményt lehet szerezni, akár egy év alatt is. A papám meg a húgomnak a keresztapukája is zenész. A papám trombitál, a húgom keresztapukája pedig harmonikázik, és apukám is harmonikázni tanult, és akkor én is. Most már könnyű, hogy már tudom a hangokat, basszus, mindent. Én a nemzetiségi zenéket szeretem. Igazából az apukám az trombitál, meg a papám is így néha szokott így zenegetni, bár ő inkább, hát ő inkább annyira nem tud, de ezért nekem is megtetszett, és gondolom én is akkor megpróbáltam. Gyakorolni igazából attól függ, hogy milyen a dal, szóval nehéz-e vagy könnyű. Baranya megye gazdag zenei kultúrájának fontos része a sváb és a délszláv zene. Durovics Dóra felmenői között mindkét népcsoport képviselőit megtaláljuk. A harmonika tanár és tanítványai szombatonként gyakorolnak a Német Házban Mohácson. A gyerekek autentikus környezetben tanulhatják a nemzetiségi dalokat a helyi németség közelmúltban felújított tájházában. Zeneszerető családba születtem, a nagypapám által ismerkedtem meg a harmonikával. Először zongorázni tanultam, majd Kémindi Tamásnál kezdtem a harmonikát, és ő általa kerültem én Mohácsra. Az oktatás itt a Német Házban 4 éve zajlik. Különböző programokon is részt veszünk, kiemelkedő program a nyári nemzetiségi harmonikatábor, illetve a különböző rendezvényeken is rendszeresen részt veszünk, és most készülünk a márciusban tartandó Gász Mihály emlékhangversenyre is. 6-tól 18 éves korig járnak hozzám gyerekek, most jelenleg 8 növendékünk van a Német Házba, és kis kamaracsoportokba is zenélünk, illetve egyénileg is. Úgy látom, hogy egyre népszerűbb lesz, itt Mohácson egyértelműen a nemzetiségi zene egyaránt a sváb, illetve a délszláv zene is jelen van, de célom is, hogy a klasszikus zenét is, és a nemzeti hagyományainkat is megőrizzük. Vannak saját hangszerek is, illetve a Német Ház biztosít hangszereket is, úgyhogy Gász Mihály hagyatékából is rendelkezünk harmonikákkal, amit a gyerekek kölcsönözhetnek. Vannak kisebb harmonikák, általában 40-48 basszusos harmonikán kezdenek a kisgyerekek, 6-7-8-9 éves korba, és akkor utána váltunk 80, 96, illetve a 120 basszusos a legnagyobb.